Sziasztok, üdvözlök minden kedves nézőt, ez itt a harmadik epizódja a Kindacastnek, és itt van velem most András István Gábor, a Creative Mastermindja a Filmmakernek. Így van, köszönöm szépen a meghívást, és köszönöm a BBTN-nek, hogy egy ilyen vagány kis podcastet kezdeményeztetek. Örülök nagyon, hogy itt vagy velem, Gábor. Filmes vagy, kreatív vagy, zenét csinálsz, filmezel, reklámokat vágsz, abszolút, de mindent csinálsz. Ezért is mondtam, hogy egy ilyen kreatív zseni géniusznak is nevezhetünk akár. Hol kezdődött el ez a karriered? Mi volt az első olyan lépés, ami téged elkezdett vonzani a film felé, az audiovizuális tér felé? Az első lépésem az volt, mikor nagyon kis koromban az egyik anyukámnak a főnökétől, az akkori főnökétől kaptam ajándékba egy ilyen kis Olympus Miu fényképezőgépet, és azzal kezdtem tanulmányozni. Hát az első lépésem az volt, hogy szétszettem. Ez ilyen point and shoot? Ez egy point and shoot volt, igen. Szóval, akkor 35 millis. Azt szétszettem, az használhatatlaná vált, szóval nem lehetett használni, de annyira megtetszett a belső felépítése, hogy vettem volt egy másikat, és akkor abban már raktam filmet is, és elkezdtem fotózgatni. Utána a Művészeti Népiskolába, Csíkszeredába elkezdtem egy ilyen fotós tanfolyamot, egy ilyen 2 éves fotós tanfolyamot, és ott annyira megtetszett a dolog, hogy el is határoztam, hogy én Kolozsvárra szeretnék jönni fotófilm szakra. Ami nagyon-nagyon az volt bennem, hogy fotózás, hogy minél több fotó legyen benne, mint sem film, de mikor megérkeztem az egyetemre, úgy az első év után úgy rájöttem arra, hogy a mozgókép sokkal izgalmasabb számomra, sokkal nagyobb ez a wow effektje az emberekre nézve, meg sokkal több hangulatot, meg érzést át lehet adni ezzel kapcsolatosan, mint csak egy fényképpel. És utána, hogyha mondhatom így, átprofilálódtam. Szóval inkább egyre jobban kezdett érdekelni a mozgókép, és egyre több hasonló jellegű dolgot csináltam. Uh-huh. Említed itt ugye magát a videót, és hogy sokkal jobban átérezheti az ember. Ez gondolom inspirálta a nevetés ehhez az egész brandhez. Tehát filmmaker az érzések. Igen, ebben van benne egy ilyen kis szójáték is, meg hogyha egyben mondod, akkor így hajaz a filmmakerre. Én egyébként azt hallottam legelőször. Igen, ebben van egy ilyen játék, de mégis az érzés azt, amit leginkább át szerettem volna ezzel a névvel adni, és akkor így lett ez a filmmaker. Igen, itt az érzések kapcsán azért megemlítem azt, hogy nagyrészt reklámügynökségként dolgoztok, tehát hogy az a fő profilotok, és akkor itt bejön az a kép, hogy azért minden reklámnak az identitását ez az érzés képzi. Tehát, hogy minden audiovizuális dolgot egy érzésképez, amit átad, amit le tudunk belőle vonni, és ezt akarom kérdezni, hogy sok esetben ezt nehéz elérni. Volt valaha ezzel problémád, vagy tényleg annyira, de már naturálisan jött, hogy mindig el sikerült érni, ezt átad az érzést a nézőknek? Ez egy nagyon jó kérdés ilyen szempontból. Volt, sőt, ma mai napig is van olyan reklám, vagy egy olyan munka, amivel nem vagyok 100%-osan megelégedve, olyan szempontból, hogy nem biztos, hogy mindig átjön az, amit a kliens kér, és amit én szeretnék. Szóval ez a kettő közötti dolog nem mindig jöhet létre. Szóval nagyon józisba kell legyél az adott termékkel, meg a reklámmal, meg klienssel, hogy valami jó jöjjön ki. Mert hogyha például nem vagy érdekelt egy olyan terméknek a reklámozásában, ami téged is érdekel, most mit tudom, mondok egy példát, piros traktor, akkor lehet, hogy nem fogod annyira jól átadni ezt az érzést, mint például, hogyha egy olyan termékről beszélünk, ami picivel közelebb áll hozzád. Ezért szerencsésnek is érzem magamat ilyen szempontból, mert egy olyan kliensi kört alakítottam ki magam köré, amik reprezentálnak engemet is tulajdonképpen. Tehát akkor itt azt akarod mondani, hogy
hiába van meg az embernek az a technikai készsége, vagy legyen nagyon ügyes, nagyon profi bárhol, hogyha nem fogja és nem fog rezonálni azzal a termékkel, vagy azzal, amire reklámozik, akkor sose lesz jó a reklám. És a sose az itt egy lehet erős túlzás. De kevesebb az esélye, hogy jó legyen, mint hogyha rezonálna vele. Így van, szerintem ez egy nagyon fontos dolog. Én nem mondanám föltétlenül, hogy nem lesz jó, mert lehet, hogy a kliens elégedett lesz vele. De benned mindig megmarad egy olyan érzés, hogy lehetett volna jobb, vagy hogy sokkal többet ki lehetett volna hozni belőle, és ebben az esetben én nem érzem azt, hogy ez egy hasznos, vagy egy jó munka lett volna a végén. Érdekes, amit mondasz, meglepő valamilyen szinten. Térjünk egy picit vissza akkor arra, hogy hogyan is kerültél erre az egyetemre, hogy egy Csíkszeredába, a művészeti suliba, ha jól emlékszem, ott kezdted, akkor még filmen, ahogy mondtad, második kamerával, fotók, fényképek. Mi volt az, ami megfogott téged a képekben, amiket csináltál? Maga az, hogy láthattad magad előtt azt a képet, amit te csináltál, vagy a kép, vagy az érzés, ami mögötte volt, vagy az, amit reprezentál az a helyzet, mi volt neked az a motívum? Gondolom, ez még valamilyen szinten mai napig is fennmaradt, úgy kérdezem. Honnan is kezdem? Ez egy nagyon bonyolult felépítés ez az egész történet. Ugyebár, hogy én legelőször én filmre fotóztam. Szóval nekem az volt a basic, hogy vettem egy fekete-fehér formapán filmet, azt beraktam a gépbe, elkattogtattam, mert ott még nagyon arról szólt az egész dolog, hogy próbáljam meg, hogyha ezt csinálom vele, akkor mi lesz, akkor igazán nem volt YouTube, hogy most nézek egy tutoriát, hogy működik az egész történet, ott még nagyon az volt, hogy lőttem a képeket, és aztán megnéztük, hogy mi lesz belőle, és akkor megvolt a filmnek már akkor ez a organikus feelingje. Ez még mindig fennmarad, szerintem. Így van, ez még mindig így van. De akkor miután switcheltem a digitálisra, mert muszáj volt switchelni, mert hogy kellett a digitális kép, mert hogy annyit csináltam, hogy muszáj volt. Szóval, hogy miután áttértem a digitális képekre, mindig próbáltam úgy editálni a képeket, hogy legyen egy ilyen kis filmes hatás. Ez sose lehetett úgy visszaadni, mint egy film. Azt tudod, hogy lefényképezted, az úgy megvolt, azt kész. De viszont én akartam fejlődni, akartam ezen belül is evoluálódni, és azért választottam, hogy tanuljak egy kicsit többet erről az egész dolgokról, olyan emberekről, akikről úgy gondoltam akkor, hogy lehet tanulni. De közben persze ment a liceum, ott pedig architektúrán voltam, és úgy gondolom, hogy a rajz az nagyon-nagyon hozzásegített a térbeli látásomhoz. Abszolút, igen. Ez nagy segítség volt, abszolút nem is bánom azokat az éveket, nagyon-nagyon vagány volt a művészetibe tanulni, meg az emberek, akik ott voltak, mai napig életre szóló barátságok kötöttek akkor. De már ott tudtam, hogy akkor mi szeretnék lenni. Már akkor körvonalazott az egész történet, hogy mivel szeretnék foglalkozni, és mi az, ami boldoggá tesz. De tényleg szerencsésnek érzem magamat, hogy ez lett végül is a szakmám, és tényleg olyasmit csinálok, amit szeretek, és ami vagány. És ennek a szakmának köszönhetően tényleg nagyon sokat utazok, és nagyon sok mindent láttam, meg tapasztaltam. Ugyanúgy, ahogy a filmfotografinek, tehát amikor filmmel fotóz az ember, annak van egy ilyen learning curve-je, tehát maga az, hogy meg kell tanulni, addig teszteled, ameddig meg nem tanulod. Gondolom ez jelen volt az egyetemen is, és ez szerintem a film szakmában elég jelen van nagyon erősen, tehát hogy minél többet csinálja az ember, annál jobban fogja érteni, hogy mit is csinál pontosabban. Milyen hosszú volt ez neked? Tehát, hogy ebbe születtél, és már instant ment minden, vagy kialakult ez magától? Főleg az egyetemi éveidre gondolok most. Mert ott bővült ez, gondolom ki. Tehát, hogy akkoriban a BBT ez egy picivel másképp működött, mint ahogy most. Máshol volt az egyetemi egyetemnek a központja, vagy a lokális, ahol elhelyezkedett. Nagyon kevesen voltunk.
Hányan voltatok ebben? Hogyha jól emlékszem, akkor szerintem egy olyan 8-an kezdtünk, és 6-on végeztünk. Szóval, hogy le is morzsolódtak. Igen, szóval, hogy ebbe az időszakban én úgy éreztem, hogy autodidakta módon sokkal többet fejlődtem, mint sem, amit az egyetemről hoztam. Nem volt benned egy olyan érzés ennek kapcsán, hogy esetleg nem a jó utat választottad? Nem ezzel volt baj. Nem ezzel volt baj, mert tudtam, hogy jó úton vagyok. Inkább az volt a gond, hogy én sokkal gyorsabban szerettem volna ezt a mennyiségi információt magamba színi. Sokkal tudtam, hogy nem itt van a limit, the sky is the limit, you know, és akartam így haladni. Meg volt egy ilyen mentalitás nálunk, hogy amúgy csak csináljuk meg, azt jó van, kész, le van tudva. Igen. Szóval nem volt egy olyan erős húzóerője se az egyetemnek, se a csoporttársaimnak, hogy az az akarás, tudod, hogy csináljuk meg, vagány lesz, tudod? Igen, abszolút. És visszatérve a másik kérdésre, hogy miután kikerültem az egyetemről, ugye, hogy választottam egy munkahelyet, és ott is ugyanez volt, hogy bementél, megcsináltad, azt 5-kor hazamentél, és én azt éreztem ott is, hogy ez nem az, ami nekem kell. Itt a munka kapcsán ugye említed ezt most, hogy ahogy kikerültél egyetemről, beestél munkából, és nem volt jó, gondolom, akkor ugyanez az érzés megvolt ott is, mint egyetemen, hogy senki nem akarta, tehát hogy túltolni azt, amit kellett. Tehát mindenki megcsinálta, és akkor azon túl pedig, na, kész van. Igen, itt az volt a baj, hogy nem volt, ami motiváljon, tudod? Szóval nem volt egy olyan motivációs, hogy most tényleg itt az egyetemen az volt, hogy egy zeik tanár kért valamit, azt megcsináltad, de nem volt benne az, hogy megcsinálom azért, mert. Igen, hanem csak igen. úgy megcsinált, hogy legyen letudva, de itt a real life-ban pedig ez motivál, mert hogy ez honorálva van ilyen szempontból. Abszolút, ezzel egyetértek, igen. Szóval ilyen szempontból másképp gondolkozom, másképp állsz hozzá a dolgokhoz, hogy megcsinálj valamit. És főleg, hogyha növelni és akarod ennek, hogy nőjön valamilyen szinten. A kérdésem pedig az lett volna ennek kapcsán ugye a munkával, hogy milyen tanácsot tudsz adni azoknak a filmeseknek, azoknak, akik ebben a doménban akarnak elfoglalni egy szerepet, mint vágó, mint operatőr, mint forgatókönyvíró, vagy bármik más szakma, hogy próbálják meg, mindenféleképpen próbálják ki először magukat egy cég kereteiben, tehát ugye egy álláspontban, vagy álljanak össze, kezdjenek valamit ők együtt, hát ha kialakul valamivé, vagy próbálják maga tényleg csak a saját útjukat járni. Így általánosan. Igen. Hát szerintem attól függ, hogy milyen stádiumban vagy tanulás szempontjából, hogy érzed magad, hogy hova tudnád besorolni magadat, hogy csapatjátékos vagy inkább egy Lone Ranger, aki egyedül megy störtet. Én például azt tudnám ajánlani, hogy egyelőre légy Lone Ranger, tudjál meg mindent a szakmáról, mert hogyha Lone Ranger vagy, akkor te vagy a filmes, te vagy az operatőr, te vagy a vágó, te vagy a hangmérnök, te vagy a rendező. Tehát mindegyik szakmába belelátsz egy picit, hogy lássad, hogy működik, és miután már annyi kliensed van, vagy olyan klienseid vannak, hogy azt érzed, hogy egyedül nem tud ezt megcsinálni, akkor szedjél magad köré olyan embereket, akik jók a bizonyos doménba. És akkor együtt, igen. Mert ez egy csapatmunka. Ezt egyedül lehet csinálni egy bizonyos szintig, de ott plafonálódsz. És utána csak úgy tudsz fejlődni, hogyha csapatba dolgozol. Érdekes. Örülök, hogy ezt említed. Ez egy tényleg nagyon jó gondolat, mert ez a filmes szakma tényleg embereken múlik, és minél többen dolgozatok együtt, de itt az a kérdésem lenne, hogy egyedül kezded el, ameddig nem plafonálódsz, de mi van, ha neked nincs meg az a készséged arra, hogy megtedd ezt egyedül, és nem ott vagy hiányos, tegyük fel, hogy nem vagy jó operatőr, nem vagy jó vágó, és nem a technikai részeken, hanem ott, hogy tegyük fel, nem te vagy az az ember, aki ezzel a klienssel akar beszélni, vagy tud, vagy el tudja adni, pitchelni, briefelni. Igen, én ezt úgy látom, hogy akkor bekerülsz egy ilyen 9-to-5-ba, ami megint csak nem én vagyok, és ezt meg nem tudnám csinálni.
Abszolút. De vannak, akik kényelmesek, és nekik ez így megfelel, azok pedig be kell vállalják ezt a részét ilyen szempontból. Szerintem, hogy teljesen járható út, teljesen fejlődhető, mint hogy ott is ugyanúgy fejlődhetsz, mint sem, hogy hogyha egyedül nyomod. Sőt, még az is lehet, hogy lesz belőle egy sokkal jobb szakember. De úgy érzem, hogy ha nem olyan cégnél vagy, akinél tényleg szereted, amit csinálsz, mert mit tudom én, hogy lehet hogy te vágó szeretnél lenni, lehet, hogy te filmeket szeretnél vágni, de pont egy olyan céget kapsz ki ott, ahol vagy, ahogy mit tudom én, esküvőket kell vágjál, vagy valami hasonló. Igen, tehát olyan munkáid lesznek, amit nem szeretsz, és szerintem ott pedig az történhet, hogy megutálhatod a szakmádat. Demotivál annyira, hogy egy picit hátrálj és távolodj ettől az egész. Igen, és ott meg nem fogsz fejlődni. Igen, ott nem fogsz, tehát ott is megint az lesz, már rutinszerű lesz, és akkor csak megcsinálod. Ja. Érdekes. Kérdezem úgy, hogy ugye akkor te is ezt a Lone Ranger egyedül indultál el, ameddig tényleg technikailag és abban, amiben a legjobb vagy, nem plafonáltál. Ez milyen nehézségekkel járt az elején? Kérdezem úgy, hogy lehet egy picit régebről beszélünk, de szerintem már akkor is számított az, hogy maga a brandednek, maga a munkádat képviselt, portfólió, elképzelés. Ez milyen nehéz volt legelején összeszedni számodra? Megcsinálni azokat a dolgokat, amiket te potenciális klienseknek felmutatsz, vagy csak a networkinged annyira organikusan jött, hogy erre nem is volt szüksége. Jó, hát a kezdet az sose könnyű. Egy kezdet sose könnyű. És hogyha nem vagy kitartó, akkor nagyon hamar kiesel a körből. Nagyon nehéz volt fennmaradni a víztetején. És mai napig is az. Sőt, szerintem ez nem is fog ilyen szinten változni. Szóval örökké kell küzdjél valamiért, hogy meglegyen, az jó, mert hogy akkor, hogyha küzdesz, akkor egy célé küzdesz, és ha vannak céljaid, az megint csak jó. És minél több ember képvisel ezzel a céllal, az is segít, gondolom. Így van. Hát a zéróról kezdtem. Konkrétan a zéróról. Vettem egy digitális kamerát, egy fényképezőgépet, egy tükörreflexes fényképezőgépet, egy Canon 7D-vel kezdtem. És úgy lassacskán, tehát hogy mit tudom én, megcsináltam egy melót utána. Emlékszel az első melódra? Fú. Még a legelső a Canon 7D, amit csináltál. Igen, talán. De nem vagyok benne biztos, hogy az volt az első. Nem tudom, hogy mi volt így konkrétan így az első, mert így már, tudod, mikor így átívelt a fotóból így a videóból, ott még volt egy ilyen köztes állapot, hogy egy kicsi fotó is, de egy kicsi videó is, és akkor egy ilyen mismes volt, úgyhogy ezt most nem neked tudni meghatározni pontosan. De, ja, lassan, hát mióta? Cirka 10 éve vagyok a szakmába, és még a mai napig azt érzem, hogy még semmit sem tudok. De ez nem egy rossz dolog az ember, hogyha úgy vallja, hogy nem tud semmit, akkor annál többet tud tanulni valamilyen szinten. Ahogy haladtál előre, mi volt a legnagyobb nehézséged? Kérdezem úgy, hogy tényleg az, hogy klienseket szerezni, az, hogy azok a kliensenek téged olyan pénzben is úgy törlesztenek, hogy neked az megéri időben, energiában és munkában is, vagy networkölni és brandelni magadat. Még mi az, amit ki tudsz emelni, hogy na ez volt az, amin a legtöbbet ültem, nagyon-nagyon sokat elvett, és alig vártam, hogy készen, és amikor kész, akkor tényleg nagyon ültem. Én úgy vagyok vele, hogy a jó boardnak nem kell a cégért. Ilyen szempontból én nem fektettem el akkora nagy hangsúlyt a brandépítésre, sőt, még a mai napig is, még mindig úgy vagyok, hogy még azért lehetne építeni egy-két póló valami, ide-oda felrakni a brandet. De az, hogy jó helyen kopogtass, és olyan klienseket kapjál, akik nem kibaszni akarnak veled, vagy nem lehúzni akarnak, mert szerintem ez nagyon gyakori, hogy egy fiatal vállalkozót megpróbálnak kizsigerelni ilyen szempontból, mert tudják, hogy te ambiciós vagy, te a potenciál benned van,
tehát hogy hozzád képest biztos, hogy jó minőségű munkát fogsz leadni, és ezért megpróbálnak minél alacsonyabb árral dolgoztatni téged, mert tudják, hogy szükséged van a pénzre, és tudják, hogy potonpénzé is be fogod vállalni. Szóval szerintem ez a legnehezebb, hogy olyan klienseket kapjál, hogy ne legyen ez meg, hanem hogy egyből egy bizalmi alapú kapcsolat legyen köztetek, és hogy tudjon ez működni. Meg itt még azt szeretném említeni, hogy itt az elején elég hamar el tudsz csúszni, olyan szempontból, hogy rossz klienseket választasz, vagy rossz kliensek kapnak meg téged, és elindulsz egy irányba, tudod? Tehát, hogy mit tudom én, itt még nincsen akkora lehetőséged, hogy te válasszál, hogy mit szeretnél csinálni, tudod? Itt még mindent be fogsz vállalni. Igen, egyetértek. Videókliptől elkezdve, politikán keresztül, kávés videók kínált, csomó mindent. Ami lehetőség az, igen, de azzal élsz. Így van, de hogy itt az elején szerintem nagyon fontos azt eldöntened, hogy merre fele szeretnél haladni, mert hogy valamilyen szinten ezek a munkák fognak reprezentálni téged, és ezek a munkák alapján fogják az emberek behatárolni, hogy te milyen közegben mozogsz. És itt az elején itt nagyon fontos, hogy te tudjad, hogy milyen célokkal vagy, és hogy merre fele szeretnél fejlődni. Mert lehet, hogy elválaszt esküvőket, az pedig legtöbb megkeresésed, az pedig az esküvői szcénából fog jönni, de miközben te mit tudom én, filmeket szeretnéd csinálni. Igen, értem, erre gondolsz. És akkor itt van egy olyan döntés, hogy azt mondom rá, hogy nem. Igen, mindenképp. És ezt meg is kell tenni, még a karriernek az ilyen elején. Tehát tegyük fel, szüksége van az embernek, ahogy említette is. És igen, van ez az immorális rétege, ahol kijátszanak, átvernek, nagyon sok esetben, főleg amikor kezdő vállalkozó vagy, de itt magadból inspirálva meg kell mondd azt, hogy nem, igaz? Persze, tehát én is, ki nem csinált esküvői videókat. Jó, tisztelt a kivételre. Tényleg egyetlen egy esküvőt csináltam, és azóta kínlódok vele, és gyűlölöm mindent. Akkor nem kellett annyira pénz. Nem kellett annyira pénz neked ilyen szempontból. De hogy igen, nekem például én nem szégyellem, én csináltam, de egy kezben meg tudom számolni, hogy hány esküvőt csináltam. De tudom, hogy azt a pénzt, azt befektettem, és a felszerelésem fejlesztésére szántam. Szóval nekem ez tudatos volt. Én tudtam, hogy mit akarok már akkor csinálni. Ilyen szempontból. És akkor azt akarom kérdezni, hogy ugye ez egy kétoldalú kés szerintem, mert nagyon sokan azt mondják, hogy minél több munkát vállalj el, hogy minél nagyobb legyen a portfólió, hogy te mindennel is foglalkoztál. De most említed azt, hogy ez nem egy olyan jó dolog, mert hogyha egyből több van, mint kettőből, akkor valahogy a demográfiád arra lesz fókuszálva, és akkor valahogy annak fognak kivenni. Akkor itt van egy köztes út? Köztes út pedig talán az lenne, hogy azt csinálod, amit szeretnél? Ez a köztes út szerintem az első 5 év. Az első 5 év. Aha. Ez az első 5 évben szerintem ott nagyon körvonalazódik, hogy mit szeretnél csinálni, meg hogy akkor csinálsz egy ilyen piackutatást ez alatt az 5 év alatt, és tudod, hogy te miben vagy jó, miben tudnál fejlődni, melyik az az irány, ami tégedet érdekel, meg a hasonló dolgok, szerintem. Igen. Tehát akkor ez is nagyon időleges. Igen. Tehát bármiben gondolkozunk, vállalkozó, és főleg aki ebbe akar dolgozni, időről beszélni. Tehát, hogy nem hónapokról, évekről kell mindenféleképpen beszélni. Hát szerintem igen, és meg az is az van, hogy a trendek nagyon durván változnak. Az biztos. És lehet, igen, hogy egy 2-3 évvel fiatalabb, nevezzük versenytársnak, sokkal élelmesebben megfogja azt a bizonyos trendet, és sokkal nagyobbat fog ő haladni rövid idő alatt, mint amit te belefektettél. És akkor itt azért van egy ilyen jellege is ennek, hogy valamilyen keep up with it. Tehát, hogy azért benne kell maradj, és mindig meg kell találni azokat a dolgokat, amik legújabbak. Főleg most az elmúlt időben, tehát, hogy olyan szintű technológiai fejlődésen megyünk át, olyan szintű digitalizáció van, és olyan gyors is, tehát, hogy az évek, tehát egy év alatt, 1,5 év alatt történik. És kérdezem úgy, akkor menjünk erre a témára, és kérdezem azt, hogy szerinted ez fogja befolyásolni ezt a szakmát? Nagyon. És nagyon valószínűleg negatívan és pozitívan is, de te melyik oldalra hajlasz?
megint csak őszinte leszek veled, szerintem engemet negatívan fog ez nagyon érinteni, még egy kicsit én old school-abb emberkének érzem magamat ilyen szempontból, szóval én nem is szeretem a filmes grain, meg hasonló társait, meg olyan rezolúciókról beszélgetünk, hogy már kimondani is rossz. De viszont van egy csomó vagány és új dolog is benne, amit pár évvel ezelőtt még álmodni sem mertél, hogy olyan dolgokat meg lehet csinálni. És én nem tudom, hogy ez merre fog vezetni. Ugye az AI az most nagyon-nagyon durván befolyásolja, főleg a fotósokat. Ott már nagyon-nagyon nem tudod eldönteni, hogy mi a real, mi az unreal. Igen. Videónál nem érzem még ezt, tehát sem a filmnél, szóval, hogy a filmnél is megvannak a VFX-es effektek, és meg társai, de mit tudom, egy dokumentumfilmet az AI nem fog neked leforgatni. Szóval, hogy azt el kell menni, kell egy kamera hozzá, le kell filmezni, stb. Szóval ez is nagyon ilyen kétillő történet ilyen szempontból, de mind a kettőnek megvan a pozitív és negatív oldala is. Saját munkádban mennyire próbáltad ezt felhasználni, kérdezem ezt akkor? Mármint az AI? Bármelyik részlegét. Tehát, hogy itt most egy nagyon-nagyon-nagyon nagy spektrumról beszélünk szerintem. Tehát, hogy ezt nem lehet csak úgy beidentíteni, hogy akkor egyféle, mert van mindenből legalább 60 féle. Tehát azokból is, ami képet csinál, azokból is, ami ír, azokból is, ami ilyen miscellaneous dolgokat csinál, ilyen mellék dolgokat. Annyi féle van belőle, hogy az ember at one point eljut oda, hogy na egyet most már kipróbálok én is. Szóval én megpróbálok innovatívan felhasználni bizonyos toolokat, kisebb-nagyobb sikerrel. Szerintem még egy picit gyerekcipőbe jár. Én azt várom már a legjobban, hogy ahogy lefilmeztem egy bizonyos anyagot, rakjam be, töltsem fel, rakjam be a programba, és legalább csináljam belőle 3 féle verziót. Úgy, ahogy én szeretném. Azt már nagyon-nagyon várom. És nem félsz attól, hogy akkor ez például most ez a 10 pontos kérdés, ami az életünk legnagyobb dilemmája az elmúlt egy évben, lassan 2, nem félsz, hogy elveszi a munkánkat? Szerintem segíteni fogja. Én is az emberi jelenlét nem fog megszűnni szerintem ebbe a szakmába ilyen szinten. Tehát most tudsz AI-generated filmet gyártani, de megint kihangsúlyozom, szóval egy dokumentumfilmet neked nem fog csinálni úgy, hogy ott legyen és ő filmezzen ilyen szinten. Most erre a hasonlatról fix ugyanaz jut eszembe, hogy akkor egy picit tekinthetünk úgy is rá, mint a film és a digitális. A digitális sose lesz film. Így van. A filmnek megvan az érzés, és bármit, amit ember is csinál, megvan ugyanúgy az az érzés, amit nem tudsz reprodukálni semmilyen digitalizált túllal, bármi van. Ugye, ha már beszélünk a mesterséges intelligenciáról, te termékekkel foglalkozol, igaz? Tehát, hogy nagyrészt az a doménium, ahol ti termékvideókat gyártotok, és ezekről csináltok több dolgot. Amit észrevettem, hogy ez pont egy olyan domén, főleg a képekben, tehát, hogy inkább fotókban, ahol a termékfotókat nagyon-nagyon befolyásolta az AI. Tehát, hogy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sok olyan tartalmat tudnak már gyártani AI-ral, ami fix úgy néz ki, mint amibe belefektetett volna egy ember 6-7 órát, hogy fényelje be, háttért csináljon, azokat az effekteket megcsinálja, akkor ott úgymond natívan, tehát az, ami ott történik, nem VFX-ből. Téged nem befolyásolt ez egy picit? Igen, szerencsére nekem olyan klienseim vannak, és olyan termékei vannak, ahol nem volt hasonló példa rá, hogy befolyásolna ilyen szinten. Használtunk AI-t, de nagyon elenyésző mennyiséget. Szóval még egyelőre nem. A termékekről esetleg, tehát hogy ha jól tudom, akkor vannak külföldi, internacionális, belföldi, lokális, regionális kliensei, dolgoztál már mindenkivel, akit csak egyszer el tudtál érni. Hogy alakult ez neked ki? Tehát, hogy kérdezem azt, hogy te kopogtattál, ők kopogtattak, natúran történt meg az egész organikusan, csak hirtelen megtörtént, nagyon sokat kerestél, tehát hogy te fel ráírtál 10-re, abban hány válaszolt a legelején, tegyük fel? Szerencsésnek érezhetem magamat, inkább így fogalmaznék.
Volt olyan kliens, ami úgy jött, hogy jókor voltam jó helyen. Volt olyan kliensem, aki megkeresett, mert tudta, hogy engemet akar. Vagy volt olyan kliensem is, aki ajánlás útján jutott el hozzám. Én soha nem reklámoztam annál jobban így magamat, hogy most ki vagyok, mi vagyok. A mai napig nem teszem, és azt érzem, hogy kicsit többet kellene ezzel foglalkozzak. De egyébként ez érdekes, ne haragudj, hogy beleszólunk, mert a mai világban minden erről szól valamilyen szinten. Szerintem legalábbis, hogy nagyon-nagyon mindenki nyomja, reklámozza magát, tehát hogy 10 követő nincs, de már ott a reklámunk olyan, tehát hogy olyan számlát is adnak ki, amin a te grafikád van egybe, olyan brandbookkal, minden kész van, tökéletes, vagány, és közben még egy emberrel nem dolgoztak. Tök érdekes. Ezek fontos dolgok, mert legalább látják, hogy elhivatott vagy, és hogy ezt te akarod csinálni, de akkor ez nem egy muszáj dolog. Tehát, hogy most te vagy az élő példa arra, hogy ez nem egy muszáj. Nem, én ahogy az előbb is említettem, a jóbornak nem kell a cégért. Nem kell reklámozzad, hogyha... Én például abban a szerencsés helyzetben vagyok, most nem akarok itt... nem akarom fényezni magamat. Nyugodtan. De hogy van így is, hogy ne győzzem, még csak reklámoznám magamat, akkor csak nemeket írnék, hogy nem. Tehát, hogy így jó persze ott is lehetne válogatni. Sőt, ez szerintem addig van, ameddig a plafont eléred. Utána meg miután már van egy tím a hátad mögött, ott meg már azokat el kell tartani, meg nekik azért munkát kell adni. Úgyhogy szerintem azután jön el az a pont, hogy akkor te most vagy reklámozod magadat, vagy jó helyen kopogtatsz, de szerintem a kopogtatás a legvagányabb, mert akkor te határozod meg a targetet, hogy te mit szeretnél csinálni ilyen szempontból. Tehát, hogy te tudod, hogy autókat akarsz filmezni, akkor te olyan helyeken kopogtatsz, hogy neked megadják ezt a lehetőséget. Igen. Egyébként ugye említed itt, hogy van elég, tehát hogy van elég kliens, van elég megbízás. Gondoltál-e valaha arra, gondolom igen, de hogyha gondoltál, és mikor jönnek képbe az, hogy ezt az egészet növeled? Tehát amit most jelenleg csinálsz, akikkel dolgozol, egyébként itt kérlek említsd meg azt is, hogy hányan vagytok most, hogyan dolgoztok, mi ennek a lefolyása, milyen emberek azok, akik nálad pozíciókat játszanak, és miért ezeket a pozíciókat kerested meg? Annyi mindent kérdeztél, már fejtem tudom. De menjünk step by step, jó? Menjünk step by szóval step. Az első kérdés az volt, hogy milyen, maradjunk a teamnél, jó? Nekem nincsenek alkalmazottaim. Én örökké, hogyha általában hozzám jön be a projekt, engemet ismernek úgy a kliensek, meg hogy tudják, hogy mivel foglalkozok, hozzám jön be a projekt, és én ezt leosztom, outsourcolom bizonyos embereknek. Most, akikkel dolgozok, az van egy nagyon jó rendező, Csajci, akivel szoktam melózni, van egy vágóm, akivel nagyon régóta ismerjük egymást, és sőt az első munkahelyemen ő volt az egyik kollégám, azóta ismerjük egymást, és azóta melózunk együtt. Azon kívül a tavalyi év után csatlakozott egy kolorist, egy színező, úgyhogy nagyjából ez a 4-es fogat, ami még játszik, és azon kívül, hogyha vannak olyan munkáim, amit én nem tudok megcsinálni, vagy nincs idő rá, vagy valami, akkor azt meg továbbadom. Tehát akkor mindenféleképpen marad a munka. Tehát, hogy azért továbbadod és nem vészelesz. Nem. Segít másokon, és közösséget is épít, gondolom nagyon sokat ráalapoz azért. Igen, és ez volt még erre kapcsán a kérdésem, hogy miért pont ezek a posztok? Tehát, hogy választottál volna két operatőr, Second DC-t, Focus Puller, DOP-t, és sorolhatom. Miért ezek az emberek? Azért, mert a többit te, mint Lone Wolf meg tudod csinálni, és ezekre volt szükséged? Vagy pont amiatt nem? Vagy mi volt erre az indok? Hát én úgy gondolom, hogy ez a 4-es fogat, ez az alapja az egésznek. De hát persze a többiek is majd be fognak jönni a képbe, csak
legyen projekt hozzá, amihez kellenek, mert lehet, hogy egy kisebb projektet azt meg tudunk csinálni 4-en is, de hogyha egy olyan nagyobb projektről van szó, akkor persze ott meg gefferekről, meg világosítókról, meg mindenkiről tudunk beszélni. Egyelőre azok a projektekkel, amikkel mi vagyunk, azt meg tudjuk csinálni ezzel a 4-es fogattal is. Igen, értem, mire gondolsz. És mi számít egy nagyobb projektnek? Erre kíváncsi vagyok. Mi számít egy nagyobb projektnek? Számodra mi számít egy nagyobb projektnek? Hát mikor bejön a kliens, azt mondja, hogy szeretne egy olyan reklámfilmet, ami például a moziba a film előtt le lesz vetítve. Erre volt már legalábbis nekem most számomra ez számít nagy projektnek. Persze mindenkinek megvan a saját szintje, hogy mi számít nagy projektnek. Én most egy ilyen projektben vagyok, egy bor termelő céggel, hogy készítünk egy ilyen kis reklámspottot nekik, ami a moziba fog bekerülni, és a film előtt fogják vetíteni. De akár nagy projektnek számít az is, hogyha egy olyan brand keres meg téged, aki nem csak lokális szinten árul, hanem akár országos szinten, vagy nagyisten internacionális szinten, az is nagy projektnek számít. De hát mondom, ez attól függ, hogy te milyen szinten érzed magad, hogy hova lövöd be magadat. Mert itt tényleg ez teljesen szubjektív. Ez a határ itt a csillagosség ilyen szempontból. A termékekről visszatérve ugye a pályázatok kapcsán, akkor volt valaha olyan terméked, volt valaha olyan kliensed, aki csak így out of the thin air, tehát ugye semmiből jelent meg, és azóta is az egyik legjobb, legkedvencebb kliensed, akivel dolgozol együtt, vagy minden megalapozva volt. A kérdésem az, hogy a klienseid, akik voltak, meg voltak alapozva, kiépült hosszú idő alatt köztek egy bizalom, vagy volt olyan is, ami csak megjelent és instant? Igen, tehát hogy nekem a mai napig a legnagyobb kliensem az egy holland agency, egy marketing agency. Ő csak így a semmiből jött. Szóval, hogy így ajánlás alapján így berobbant az életembe, és nagyon sok mindent köszönhetek neki ilyen szempontból. Nagyon sok helyre eljutottunk együtt, nagyon sok mindent filmeztünk, nagyon vagány projekteken vettünk részt. Amit erről tudni kell, hogy ez itt neki nagyon nagy a kapcsolati hálója, és azoknak a cégeknek csinálunk nagyon sok, hát én úgy hívom, hogy média szemét, de hát a mai világban erre is szükség van ilyen szempontból. Itt a rövid tartalmú, rövid lefolyású videókról beszélgetünk, de hát valamiből meg kell élni, meg nincsenek mindig nagy projektek, nem fog minden nap besétálni egy kliens hozzád, és azt mondani, hogy akkor neki kell egy nagyszabású reklámfilm. Szóval ezt így elég nehéz fenntartani, úgyhogy nekem sincs ilyen szinten választásom, szóval hogy meg kell csinálni olyan dolgokat is, amit nem szeretsz, csak azért, hogy fennmaradj a vízen. Igen. Szóval, hogy ez benne van a pakliba. Egyesek innovatívnak mondanák ezt a short form contentet, ugye ez a rövid lefolyású. Ugye lehet média szemétnek is hívni. Mennyire segít ez szerinted? Kérdezem úgy, hogy mennyire segít ez egy elindult brandnek, vagy egy Lone Rangernek, egy magában dolgozó audiovizuális térben elfoglaló vállalkozónak. Mennyire segít az, hogy ebbe kezd el dolgozni csak? Szerintem nagyon segít ez, mivel hogy maximálisan kimaxol téged olyan szinten, hogy próbára teszi a kreativitásodat, mindig újat kell nyújtani, mindig lesznek olyan kliensek, akiknek egy picivel több kell, egy picivel jobb kell legyen, más stílusokat is meg kell lovagoljál, ezért én úgy gondolom, hogy nagyon sok téren ki tudod próbálni magadat, hogy miben vagy jó, vagy hogy mit tudsz megcsinálni, vagy mit nem, és tényleg rövid idő alatt nagyot tudsz fejlődni.
Engem például most már inkább degradál, mint fejleszt, olyan szinten, hogy én már annyit csináltam, hogy így már tele van vele a hócipőm. Aha. És már nagyon nehéz tényleg új dolgot csinálni, új trendeket meglovagolni, megmutatni, így van. És inkább ez a sok, tudod, ez a nagyon felgyorsult dolog engemet nagyon zavar. Én nem tudom, hogy mikor én elkezdtem az egyetemet, emlékszem, hogy ilyen 3 perces videókat kértek tőlünk, aztán meg most, hogyha belegondolsz, hogy 3 perces videóba gondolok, ez milyen hosszú, a mai trendek alapján én egy ilyen 10-15 másodpercet lőnék be, ami kőkemény tartalombemutatás. Információ áradat, és ez nem tudom, hogy ez merre fog ilyen szinten vezetni. Igen. Szóval nem tudom, hogy mikor lesz az a boom, tudod, hogy ez a nullba, és akkor utána mi lesz? Utána megint így az egész lelassul, igen, és lesznek megint ilyen hosszabb dolgok, vagy nem tudom, hogy mi ennek a kifolyása. Érdekes. Azért ennek van egy ilyen jelképes módszere is szerintem, tehát hogy azért erre tudunk úgy is tekinteni, hogy ez azért már kezdte meg manipuláció lenni, és média manipuláció is, mert akik emögött dolgoznak, ez most az én szerint véleményem, tudják, hogy mi történik nagyon sok esetben. És mi is, mint akik emögött dolgoznak, tisztában vagy vele, hogy az a féle tartalom mit fog tartalmazni, és ez hogyan kell a nézőt bevonza. Tehát gondolok most arra, hogy ha az első 5 másodpercben nem tudod a nézőt megtartani, akkor a többit se fogják megnézni. Ennek van egy fura rétege szerintem, ami már nem is arról szól, hogy vizuális legyen, érdekes, informatív, hanem csak nézettség. Uh-huh. És ez az, hogy hol tudjuk meghúzni a vonalat, ahol ez csak nézettség, az egy ilyen cash cow jellegű dolog, ahol csak pénz, nézettség, és hol van az a része, hogy valamilyen szinten edukatív, informatív, tud belőle az ember tanulni, és olyan tartalom, amelyet én fogyasztanék szívesen, és nem degradál engem, mint ember. Uh-huh. Igen, ez egy nagyon érdekes jelenség. Viszont nagyon kell. Tehát, hogy a mi doménünkben, tehát, hogy mint filmesek, mint vágó, operatőr kell. Tehát, hogy lassan nincs olyan kliensi megkeresés, és szerintem te is tudod jól, és ezután kérlek erre valamilyen szinten reflektálj, hogy ne várják el azt, hogy legyen short term form content. Tehát, hogy mindenféleképpen kell. Persze, mindenféle fajta képenként. Ez itt is mondtam azt az előbb, hogy ez fejleszt ilyen szempontból, hogy tudod, hogy kell, mind kell ezeket a tartalmakat gyártani. De igen, tehát az van, hogyha csinálsz is egy nagy jellegű projektet, akkor mindenképp a kliens fog kérni belőle ilyen rövid tartalmakat is, hogy még jobban tudja pusolni az egész történetet ilyen téren. De én azt érzem, hogy engemet nagyon degradál olyan szinten, hogy ez a sok gyors történés, hogy egyszerűen nincs arra időt, hogy egy ilyen szép, kigondolt felvételt készítse. Inkább a mennyiség, mint sem a minőség van jelen ebbe az egész műfajba. Ez a mi szemszögünkből egyetértek, viszont a fogyasztói szemszögből van, hogy számít annyit a minőség, hogy ne a mennyiségre menjenek. Tehát a kérdésem itt az, hogy igen, egyetértek teljesen, nagyon-nagyon mennyiségbe megy. Tehát, hogyha nem megy ki adott YouTube csatornákra, YouTube sorsra, TikTokra, Instára 10 videó egy nap, amit tényleg már olyan szinten csinálnak, hogy a transcription, amit csinál valami AI, vagy csinálják a programok, ha el is írja, menjen úgy. Uh-huh. Nem olyan zavaró tényező szerintem. Az általános laikus fogyasztónak nem számít, hogy ez minőségi vagy sem. Igen, de ez számomra fontos, mert megint visszatérek arra, hogyha engemet nem tesz valami boldoggá, igen, hogy nem azért csinálom, mert hogy szeretem, akkor ezzel csak saját magamnak teszek rosszat, hogy megutáltatom azt, amit csinálom. Igen. Nekem ezért fontos az, hogy olyan projektekben olyan dolgokat csinálják, amit szeretek. Uh-huh. És akkor olyan perspektívában kérdezem ezt, és mondom is, amit az előbb, hogy ugye, mint kezdő film, akik tényleg ezzel keresnek meg, hogy de nekem szükségem van TikTokra, Instagramra, ilyen videók, és olyan videók, és ilyen videó, és ez videó. És akkor megvan szabva neked az, hogy X videót kell megcsinálni X pénzért, és nem nagyon kapsz hozzá semmilyen guideline-t, vagy útmutatót, vagy hogy mi az, amire kéne menjél, hanem csak legyen meg. Uh-huh. Ez hogy érzed egy ilyen általános jellegben azért, szerintem ez tömegekre is, akik ebben dolgoznak, degradáló lehet. Mert a kreatív szférádat hiába próbálod meg úgymond
kihozni, nem lesz értékelve, mert csak kell a videó. Ha pedig csak csinálod, az már olyan szinten monoton lesz, hogy abszolút demotivál. Uh-huh. Én ezt úgy látom, hogy már új dolgot nagyon nem tudsz bevonni ebbe az egész történetbe, mert már minden meg van csinálva. Egyetértek, igen. Szóval hogy ezt csak másolni tudod. Nem tudsz annyira kibontakozni benne. Tehát, hogy követsz egy trendet, amit szeretnek, tudod, hogy fogyasztás van rá. És te is azt próbálod megcsinálni egyértelműleg, mert hogy a számok beszélnek. Így van. Ti egyébként követtek trendeket? Tegyük fel, nem, hogy a trendek követnek engemet. Igen. Tegyük fel, közösségi média kampányt kell létrehozatok, amiben beértem a rövid videókat is, értem azt, hogy tegyük fel, minden kell még a reklámhoz, tehát nem csak maga a reklám, hanem minden más, ami marketingnek kell, hogy el tudják adni. Itt akarom ezt kérdezni, hogy követitek-e az aktuális trendeket? Muszáj követned az aktuális trendeket, már csak úszol az árral, és nem fogsz előre haladni. Szóval valamilyen szinten muszáj ezt követni. De ott is megvannak igazándiból a struktúrák, hogy mi az, ami jó, és amit hasznos követni. Meg egy idő után már neked is lesz egy ilyen image-ed, egy ilyen lookod, egy ilyen sajátos stílusod, amit képítettél az évek során. És lassan azok a kliensek fognak keresni, akik tudatosan azt a stílus szeretnék, amit te vagy. Igen, értem, mire gondolsz. Kérdezem akkor úgy, hogy mennyit segít szerinted a munkán, amikor a kliens már tudja, mit akar, és úgy jön, és ő információval jön, statisztikával jön, és ezt. És hogyha van olyan kliens, aki nem így jön, annak segítetek ti, guide-oljátok-e őt, vagy az teljesen kimarad olyankor? Szerintem ez két oldal az egész történet. Van, amikor jól tud elsülni az, hogy a kliens jön, és azt mondja, neki kell egy rózsaszín pónis bohóc, lehet, hogy jól fog elsülni. De legjobb esetben, vagy legtöbb esetben szerintem még nagyon szar lesz. Uh-huh. Úgyhogy ilyen szempontból azért keres meg minket, mert hogy mi tudjuk, hogy akkor ennek milyen lefolyása kell legyen, hogy jó legyen. Ilyen szempontból. Szóval jobban szeretem azt én például, hogyha szabad kezet adnak nekem. Uh-huh. Néha ijesztő, néha nagyon ijesztő tud lenni, de sokkal hatékonyabb és sokkal kreatívabb az, hogyha valaki neked úgy jön hozzád, hogy just do your best. Yeah. Kérdezem akkor abból a jellegből, hogy amikor te ott vagy abban a pillanatban, hogy pre-production fázisában a dolgoknak, azaz ki kell találni a kreatív direkciót, hogyan akarjuk, hogy ez kinézzen, hova fog ez kikerülni, mi a fő message ennek az egésznek, és hogyan fog haladni ugye a production része is. Ebben mennyi szabad teret hagysz a kliensnek? Hát a tudatos kliens már úgy jön, hogy már tudja, hogy ez hogy épül fel. De hogyha nem, akkor általában mi szoktunk készíteni egy elemzést. Van egy kérdőívünk, amit elküldünk a kliensnek, hogy töltse ki, hogy mit szeretne elérni a videóval, mi az audienciája, stb. Miután kitöltötte ezt a kérdőívünket, az alapján kezdünk mi neki a munkának, és kezdünk neki a projektnek. És akkor már tudatosan a cél fele haladva nyomjuk ezt. Ez a kérdőív egyébként egy nagyon-nagyon jó gondolat, és akkor ez most lehet fura kérdés, de kérdezem úgy, ez mikor jött be nálatok legelőször? Maga a kérdőív, vagy maga az, hogy már a pre-productionban tényleg mindenféleképpen align-oljátok azt a víziót, ami a tietek és a kliensé lehet? Ez akkor jött be, mikor megcsináltunk pár olyan projektet, aminek nem volt ilyen. Mármint, hogy szép volt, jó volt, de nem arról szólt, ami kellett volna legyen. Tehát volt egy szép videónk, de nem szólt semmiről. Igen. Nem volt egy ilyen irány, ami fele haladt. Nem volt üzenete. Ugye említed, hogy 10 éve dolgozol már ebben a doménban, és 10 év kellett, az első 5 év azt mondtad, hogy ez egy ilyen tesztperiódus, ameddig el nem plafonálod magadat. Mi a jövőre nézett kép? Hogy akarod folytatni, még nagyobbá akarod tenni ezt az egészet? Mi az elkerülés? Több tervem is van ezzel az egésszel kapcsolatosan. Az első az, hogy nagyot kell álmodni. Én az idén
az idén nyáron szerencsésnek érzem magamat, mert eljuttam Cannesba, és voltam abba a moziba, ahol ugye híres Cannes-i fesztivál van, és akkor beléptem, volt egy ilyen érzés bennem, hogy annyira jó lenne ott a színpadon állni. Annyira vagány lenne, még csak akkor is, hogyha csak nominálnak valamilyen szinten egy munkával. Szóval hogy ez az egyik célom. Reméljük, hogy megvalósul. Igen, és nem úgy, hogy én megyek el, majd persze, hogy meghívnak. A második az, hogy igen, hogy bővíteni a csapatot olyan szinten, hogy én úgy érzem, hogy operatőrként nem akarok 60 éves koromban egy Reddel vagy egy Arival futkorászni valahol, és megfagyni, vagy elázni, vagy hasonló dolgokban részt venni, mert az már annyira az már komfortzónámon kívül lesz, azt meg kell csinálni fiatal korodban. Szóval, hogy én csak a backend legyek az egész történetben. A másik dolog pedig az, hogy lehet, hogy inkább nem azt mondom, hogy visszavonulnék, mert szakmán belül szeretnék maradni, de lehet, hogy az oktatás is részese lenne ennek az egész történetnek. Gondolom, akkor mindenféleképpen a Bábes. Mindenképp a Bábes. Mindenképp a Bábes. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a harmadik részét is a Kinda Cast-nek. Itt volt velem András István Gábor. A.k.a. Filmmaker. Így van. Kinda Cast. It's kind of a podcast.